Na! Elkezd ütni a cigaretteket, Hadzsime, haverja, Hadzsáma! Bává! Azt, hogy mindjárt még kell piánom. Tudja, hogy baj. Háttérről mind a kettő. Egyezik be! Ismeritek? Megy a cigálya tevével a sivatagba és elromlik a teve. Hát mit csinálja? Nagy nehezen húzgálja a tevét, meg mindent, nézi ki van írva, teveszervíz. Ó, megerül, ez neki pont jó. Behúzza nagy nehezen a tevét, oda mennek, tökeit összeglik. Teve megindul, elszalad. Azt mondja, na most ez mind oké. Hogy érem utó? Állj a kettes aknára. Akkor is szalad, párból bekapod. Tettél valamit. Egy laza! Szigorúan a bokorolás szar. Látja, én a ment a géppuskával. Jó sárgódás, vigyázz, hogy mi van alatt. Hát csak egy kígyó, meg egy két, három, meg, hát szarrá lő.